Sziasztok, én Zombi30 vagyok, és itt van velem, Márkó. és ma bejelentjük, gyere közel, és hogy visszatérünk a játékelemzők csatornájára. Méghozzá különféle játékokkal, mint például, nem vele, mint például a Medal of Honorral, Warfighterrel, esetlegesen SimCity-vel, Mirror's Edge-el, The Walking Dead-del, Left 4 Dead 2, Call of Duty 4, Tomb Raider, Company of Heroes, FIFA 13, Minecraft, és Call of Duty Black Ops 2, ami még sajnos nincs fönn a gépen, meg még pár játékkal, biztos. Na szóval ennyi volt a nagy bejelentés. Itt Márkó, ott meg hátul ez egy Republic Shark. Most meg ott a tévé, meg az iskolai cuccom. Na szóval ennyi lett volna a bejelentésünk. Legközelebb jövünk egy végigjátszással. Sziasztok! Hello. Na, kikapcsolom még? Kapcsolj ki!